Az előző fejezetben az eljárás paraméterekkel foglalkoztunk, a továbbiakban a hegesztő eljárások menüt fogjuk taglalni. A hegesztő eljárások kiválasztásához 8 virtuális gombot találunk. De elsőként a szinergikus programot kell kiválasztanunk az alkalmazott hozag és segédanyagok meghatározásával. A gomb megnyomása után információt kapunk arról, hogy jelenleg milyen hegesztőanyag van beállítva, és ehhez milyen eljárásokat és jelleggörbéket alkalmazhatunk. Ha ezen módosítani szeretnénk, akkor az anyagbeállítások módosítása gombot nyomjuk meg, és a következő ablakban találjuk a választható anyagcsoportokat. Válasszunk ki egy hozaganyag típust, vagy a nyomógombbal, vagy a tovább gombbal. A következő lépés a húzalátmérő kiválasztása. A következő az alkalmazott védőgáz vagy gázkeverék kiválasztása. Ha tovább megyünk, a következő ablakban láthatjuk, hogy az eddig kiválasztott paraméterekhez milyen eljárásokat tudunk alkalmazni. Az első a hagyományos hegesztés. Ezen belül választhatjuk az univerzális hegesztést, tulajdonképpen ez a normál lévő hegesztés, továbbá a root, vagy a gyökhegesztést és a nagy dinamikájú hegesztést, amivel nagy leolvadási teljesítménnyel és mély beolvadással tudunk hegeszteni. Következő az impulzus hegesztés. Majd pedig az LSC, Low Spatter Control, vagyis a normál ívű hegesztés alacsony fröcskölés szabályzással. Ebben az üzemmódban a rövid zárlatok időpontjának pillanatát számolja ki a berendezés, és a nagyon gyors digitális szabályzás és beavatkozás eredménye egy nagyfokú instabilitás. Ezen belül is választható két típusú gyökhegesztési funkció. Ebből a második speciálisan a kényszerhelyzetű gyökhegesztésre alkalmazható. Ebben az üzemmódban nagyobb ívnyomással segíti a gyökvarrat gyökoldali pozitív kialakítását. Az utolsó a PMC üzemmód. Pulse Multicontrol az impulzus hegesztés továbbfejlesztett változata. Ebben az üzemmódban nagyon koncentrált ívvel és nagy sebességgel tudunk hegeszteni, ugyanis az impulzus fázisok közben egy-egy rövid zárlat is kialakul. A kialakult rövid zárlat pillanatában mért paraméterek segítségével folyamatosan nagyon rövid ívet tud tartani, ezáltal kisebb lesz a hőbevitel is. Továbbá lehetőség van még az úgynevezett PCS funkció alkalmazására, amely a nagy dinamikájú szóróíves hegesztést impulzussal támogatja. A következő lépés egy információs ablakot nyit meg, ahol ellenőrizhetjük az eddigi beállításokat. Ha minden rendben van, akkor nyomunk egy mentésgombot, majd haladunk eggyel feljebb. Üzemmód választás. Itt tudjuk meghatározni, hogy a pisztoly nyomógomb milyen üzemmódban működjön. Két ütemben folyamatosan nyomva kell tartani a hegesztés ideje alatt, 4 ütemben egyszer a varrat elején és egyszer a varrat végén röviden megnyomjuk. Speciális két ütemben is folyamatosan nyomva tartjuk a gombot, de itt már alkalmazhatunk startáramot és végrátertöltést. Ezek idejét a hegesztés eleje és hegesztés vége menüpontban lehet beállítani. Vagy válasszuk a speciális 4 ütemet,
ahol a start és végkráter idejét manuálisan a pisztolygomb nyomva tartásával tudjuk szabályozni. Vissza is értünk az eljárásokhoz. Itt tudjuk egyszerűen kiválasztani, hogy milyen eljárást akarunk alkalmazni. Például a job üzemmódot, amelyben ki tudjuk választani az 1000 letárolható job egyikét. Miután kiválasztottuk, nyomjuk meg a job hegesztés gombot, ahol ki tudjuk választani a kívánt programot. A gomb elforgatásával kereshetjük meg a betölteni kívánt jobot. Nagy segítség, hogy az üres helyeket automatikusan átugorja. Ha szeretnénk más beállításokkal dolgozni, ne felejtsünk el kilépni a job üzemmódból. A felső információs sáv jelzi nekünk, hogy milyen eljárás van kiválasztva, milyen üzemmódban van a pisztoly, milyen anyagcsoportot és védőgázt állítottunk be, továbbá a húzalátmérőt és az alkalmazott ívtípust. A jobb felső sarokban az idő és dátum látható. Ez az információs sáv folyamatosan jelen van, bármelyik ablak van nyitva.